Nem, te intelszik alja. Ide kijönnek és jelennek. Nem alá, hanem jó. Hajrá, Bellus! Nem félsz? Be vagy kötve így biztonságilag? Jól, olyan laza az a ruha. Megfeszül az, mikor már följebb lesz. Nézzük meg lehagyják. Azért kicsit még remegek. Figyelj, azt nézem, hogy belának olyan laza a ruha, nem a lábánál. Nagyban nem. Jó van már. Bazd meg. Ezt felvideóztam. Felvideóztál? De nem bírtam megfordulni, amikor elmentél arra, hogy tovább forduljunk. Én el vagyok sápadva, és én most is el vagyok sápadva, úgyhogy átadnám a Bellát, hogy te videózod, létszős, mert én akkor horribilisan kész vagyok egyébként. Ezt egyébként leengedted mind magadat, tehát... De hogy mondjuk, engedem le magamat hagyjának? nem azt mondom, fönt Nekem lenni. nézni is rossz. Vág, igaz, Bella? Még van egy 10 méter. Fentről sokkal magasabbnak tűnik, mint innen le. Nem parázol? Még... Biztos akarod? Még van lehetőség. Gyerekek is szokták egyébként csinálni? Figyelj, a Bella, figyeld! Ez kár, hogy nem láttad magad! Ja, tényleg nem a nagy német. Mit mondod? Scheisse. Nem akarok kipróbálni, hogy neked nem is Vagyok, próbáld ki, ez nem szeretném kipróbálni, de ki szeret. majd ha megnősz nagyra, akkor kipróbálhatod. 140 cent.